zárkózott voltam, nagyon csendes, nem mertem kezdeményezni egyáltalán. Nem voltam ennyire nyílt, nem voltam ennyire természetes az emberekkel, nehezebben beszéltem velük, és volt, hogy nem találtam meg a szót a másikkal. Általában nem mertem beszélni arról, amit tényleg gondolok, hogy megvédeni magam, vagy akár másokat. Hát igazából ilyen ingadozó volt az önbizalmam. Szerettem volna sokkal jobb lenni, mondjuk a többieknél, vagy így kiemelkedni, tudod. Volt olyan, hogy ilyen kényszeresen próbáltam jobb lenni a másoknál, hogy akkor majd én megmutatom nekik. Valódi gondolkodás, meg így tudás mögötte nem nagyon lapult. Nagyon úgy éreztem, hogy nem vagyok elég jó, vagy legalábbis folyton ezt kaptam, hogy leértékeltek mások, vagy olyan visszajelzések voltak, hogy nem csinálom jól a dolgokat. Ez főleg iskolában volt. Persze a szüleim próbálták azt mondani nekem, hogy én ügyes vagyok, meg ilyenek, de ez nem volt reális, és nem is éreztem azt, hogy ez így van. Hát azért volt önbizalmam, viszont voltak olyan szituációk, amikor oda mentem valahova, és teljesen hülyének éreztem magam. Tehát így azt éreztem, hogy én tök nem ide való vagyok, mások lenéznek engem, meg ehhez hasonlók, és nem tudtam, hogy ez miért van. Volt önbizalmam, viszont nem tudtam kezelni, így mondanám. Tehát valahogy olyan nagyképű lettem tőle. És ezt mások is érezték, és észre is vettem, tehát nem szerettek a közelemben lenni az emberek, sokszor összevesztem velük, de nem szerettem ilyennek lenni. Rossz önbizalmam volt eléggé. Pont azért, mert hogy nekem magamnak sem volt célom, ezért így nem igazán tudtam, hogy most mennyire vagyok értékes személyként. Úgyhogy ezen mindenképp változtatni akartam. Saját magam irányába is nagyobb tiszteletet érzek, mint előtte, illetve emiatt az önbizalmam is jelentősen megnövekedett. Gyakorlatilag hozzászólni alig mertem valakihez. Tehát ez ilyen tök nagy változás szerintem. Hát megy fölfelé, az biztos. Az önbizalmam is, és az önbecsülésem is. Már így konkrétan úgy érzem, hogy sokkal értékesebb lettem. Sokkal jobban tudok beszélni az emberekkel is, és tudod, így jobban megértenek. Mindenképpen javult az önbizalmam igazából, sőt azt is mondhatnám, hogy egyáltalán lett. Sokkal határozottabban fel tudok lépni, nagyon könnyű kommunikálnom másokkal, meg úgy egyáltalán azt éreznem, hogy úgy értékes ember vagyok. Azt érzem, hogy sokkal több mindent tudok elérni a világban, sokkal többre tartom magam, sokkal több mindenkinek tudok segíteni, és ez egy nagyon pozitív hatást ért el nálam. Az önbizalmam és az önbecsülésem az teljesen megváltozott, mióta itt vagyok, és szientológus vagyok. Teljesen kinyíltam, és úgy érzem, hogy én is tudom, tisztában vagyok az értékeimmel, és tudom, hogy képes vagyok véghez vinni, amit eldöntöttem. Ez egy nagyon, nagyon nagy dolog, és azóta is szinte minden nap ez eszembe jut, és annyira hálás is vagyok érte. Az önbecsülésem miatt a szientológiában vagyok sokkal jobb lett. Igazából előtte azt hittem, hogy nem tudok semmi vele kezdeni majd, meg hogy barátnőm se, soha már itt tartottam, de itt meg szinte azonnal kezelődött minden. Mivel mióta szientológus vagyok, tudom, hogy mihez hogyan álljak hozzá, és az önbizalmam miatt nagyon megnőtt, nem volt olyan aprócska az önbizalmam korábban sem. Teljesen magabiztosságot ad ez, hogy nem kell gondolkozzak azon, hogy most akkor így kérdezzek, vagy úgy viszonyuljak valakihez, így válaszoljak, vagy bármi hasonló, hanem így tudom egyből. De az önbecsülésem az meg igazából az is nagyon sokat nőtt, mert tudom, hogy sokkal többet tudok segíteni. Hogyha mondjuk van egy barátom, akinek szüksége van bármilyen kapcsolatban segítség, mondjuk párkapcsolatban, vagy nem tud a szüleivel jó kijönni, akkor tudom, hogy tudok neki segíteni. Az önbecsülésem ezért sokkal nagyobb, és azt érzem, hogy értékes vagyok. Nekem nagy volt az önbizalmam, túl nagy, de ahogy szientológus lettem és jobban megtanultam a dolgokat, hogy mi hogy működik, sokkal kedvesebb lettem, sokkal barátságosabb, és el tudom fogadni magam olyannak, amilyen vagyok. Már nem fekszem le úgy például esténként, hogy úristen, mit gondol valaki, hogy megbecsülnek-e engem, hanem tudom, hogy teszek valami hasznosat azzal, hogy szientológus vagyok.
Én a fiataloknak azért ajánlom a vasárnapi szertartást, mert első kézből tapasztalhatja meg, hogy milyen egy szientológus közösség. Szerintem azért nagyon jó a vasárnapi szertartás, főleg így az én szememmel, tehát egy fiatalabb ember szemével, mert bemutatja azt, hogy ez a vallás, ez nem egy szigorú keretek közé szorított vallás, hanem nagyon modern és nagyon jó hangulatú, és ez abszolút érződik a vasárnapi szertartásokon. Azért tudom ajánlani a vasárnapi szertartást a fiataloknak, mert betekintést nyerhetnek így a szientológiába, meg tudják nézni mondjuk magát az épületet is, hogyha szeretnének, tehát hogy körbe lehet sétálni, mondjuk vezetővel is, hogyha úgy szeretnék. A vasárnapi szertartások nagyon felemelőek, ráadásul ingyenes, bárki bejöhet, mindegy, hogy miben hisz, vagy miben nem, szeretettel várjuk, és itt olyan adatokat kaphat a szientológiáról, amik alapdolgok, amik tetszeni fognak neki nagy valószínűséggel.